迎来到 HPGK9 一点点中文，和我一起轻轻松松学汉字，感受小小汉字里的大大乐趣吧。Üdvözöllek az Egy Pici Kínai csatornán! A mai videóban elkezdjük végigvenni az új HSK írásjegyeit, ugyanis az új típusú nyelvvizsgán már kötelező ismerni 300 karaktert ezen az első szinten is. Ha többet szeretnél megtudni arról, hogy mi a különbség a régi és az új HSK egy szint között, akkor írd meg hozzászólásban. Ezzel jelzed nekem, hogy érdemes erről a videót készítenem a jövőben. Páran már kérdeztétek, hogy miért színesek az írásjelek a szó plusz példamondatokat tanító videóinkban. Azért, mert ez segíti a karakterek rendszerezését. Például az egy vonalból álló írásjeleket sárga színnel írjuk, a 2 vonalból állóakat narancsszínnel írjuk, és így tovább. Ezeken végig fogunk menni. Ha az esetleg unalmas lenne számodra, akkor nyugodtan tekerj a végére, és nézd meg azt az írásjegyet, ami egy vonalból áll ezen a szinten. Viszont ez egy referenciaanyagként szolgál ez videó számodra, itt tudod megnézni, hogy a különféle számú vonalakból álló írásjeleket milyen színnel írjuk, gyakoroljuk mi. Egyébként ez segít az agynak csökkenteni a vizuális terhelést is, mivel az agy könnyebben dolgozza fel a színeket, mint a részletekben gazdag fekete-fehér képeket. És egyszerűen csak szórakoztatóbb, kreatívabbnak találjuk ezt a fajta tanulást. De akkor nézzük is. Szóval, ahogy említettük, az egy vonalból álló írásjeleket sárga színnel írjuk, a 2 vonalból álló írásjeleket narancsszínnel, a 3 vonalból állóakat világos piros színnel írjuk, a 4 vonalból álló írásjeleket bordós színnel, az 5 vonalból álló írásjeleket világos rózsaszínnel írjuk, a 6 vonalból álló írásjeleket rózsaszínnel, a 7 vonalból álló írásjeleket lila színnel írjuk, a 8 vonalból álló írásjeleket világos lila színnel írjuk, a 9 vonalból állóakat éjkék színnel írjuk, a 10 vonalból álló írásjeleket tengerkék színnel írjuk, a 11 vonalból álló írásjeleket égszínkék színnel írjuk, a 12 vonalból álló írásjeleket jégzöld színnel írjuk, a 13 vonalból állóakat pedig almazölddel, a 14 vonalból állóakat zölddel, és a 15 vonalból álló írásjeleket pedig fenyőzöld színnel írjuk. A stabiló tűfilcek színei tökéletesen illeszkednek a rendszerünkhöz, így javaslom, hogy szerezd be őket. A HSK egy szinten a legbonyolultabb írásjegy 15 vonalból áll. Itt vannak egy helyen a vonalak számai, a hozzájuk tartozó színekkel. Ezt mentsd el magadnak. Most pedig nézzük a HSK egy szintjén az egyetlen egy vonalból álló írásjelet. Ami azt jelenti, hogy 1. Ez most csak egy listázó, ismertető videó, de minden egyes karakterről készülni fog egy részletesebb videó is, majd nézd meg azokat is. Ezek után pedig nézd meg a 2 vonalból álló 9 írásjegyről készült videót is. Szuper, hogy itt vagy, és hogy végignézted ezt a videót is. Köszönöm, hogy feliratkoztál az Egy Pici Kínai YouTube csatornámra, és köszönöm, hogy kínaiul tanuló barátaiddal is megosztod ezt a videót. Következő videóig ne felejts el egy pici kínai tanulni minden nap. 谢谢你观看 HPGK9 一点点中文，记得订阅点赞哦！一起努力学中文，变得更棒吧！加油！